Horváth Ákos a szolnoki olaj bedobója, a 2010-es év legjobb kosarasa, a tripla specialista, a hidegvérű. Na de milyen Horváth Ákos a magánéletben? Talán kevesen tudják, de a 32 éves klasszist otthon gyönyörű felesége és nyáróta már kislánya is várja. Ezért is volt különösen nehéz neki a tavalyi év, hiszen a válogatott mellett az Adria Ligában és az Euro Challenge-ben is helyt kellett állnia. Na de kezdjük a Horváth família love storyját az elején. Ákos 6 évvel ezelőtt a Kecskemét színeiben játszott, éppen Szolnok ellen, amikor a meccsen találkoztak Petrával. Igaz, előtte megfogadtam, hogy soha nem lesz kosaras barátom, mivel én 160 centi vagyok, és a kosarasok általában magasak. Tehát ezt így kizártam, de hát ezt hozta az élet. Ezt hozta, vagyis ezt a szép családot, amit közösen alapítottak. Na de ne szaladjunk ennyire előre. Megismerkedésük után néhány hónappal már együtt éltek, majd nem sokkal később egy közös nyaraláson Ákos előállt a nagy kérdéssel. Megkértem a kezét Petrusnak. Kedvenc kis hidacskán előjöttem a nagy kérdéssel. Nem hezitált. Az eljegyzés után 2 évvel összeházasodtak, addig is pedig élték a vándor életet. Petra értelemszerűen mindenhová követte Ákost. 2 kecskeméti év után Paksra kerültek, ahol jól érezték magukat, ennek ellenére 3 évvel ezelőtt mégis Szolnokra jöttek. Akkor a legfontosabb indok az ő jövetele, vagy az ő jövőbeli lehetséges jövetele volt a fő indok arra, hogy mondjuk ide jöjjünk. És ez be is igazolódott egyébként, mert hogyha azt nézem, hogyha a szüleid... Ha anyukám nincs, meg apukám, akkor... Én nem tudom, mit csináltunk volna nyáron. Hiszen Ákos a nyár elején a válogatottal edzett rengeteget, majd jöttek a nemzetközi bajnokságok, az Adria Liga és az Euro Challenge, és még a baba is megérkezett, tehát nem volt könnyű nyaruk. Több olyan hónap volt, amikor többet voltam távol, mint itthon. Ez meg minden szempontból fizikailag, mentálisan mindenhogy megterhelő volt. És így meg aztán hatványozottan, hogy Babuci megérkezett az életünkbe, és hát nem tudtam ugye annyit itthon lenni, amennyit szerettem volna. Meg hát nyilván Petrusnak is sokkal könnyebbek azok a napok, mikor itt vagyok, hogy van kihez szólni, mert ő még nem válaszol. De amennyi szeretetet meg csodát kapunk tőle, az mindenért kárpótolt. Hát ő nagyon jó kislány. Tehát 3 hónapos kora óta végigelőzte az éjszakát. Igazából hát hisztizni nagyon ritkán szokott, hogyha nem az ő akarata érvényesül, de... Maradjuk annyiba, hogy igazából ha éhes, vagy hogyha valami fáj, vagy ha nagyon fáradt. Petrának a szülei mellett hatalmas segítséget jelent, hogy egy házban laknak Ákos csapattársával, Trepák Zolival és családjával. Nekik is van egy kislányuk, aki 2 hónappal idősebb, mint Izabel, és a Zsuzsival hát nagyon sokat bandázunk együtt, tehát együtt járunk tornázni, együtt járunk sétálni, egymáshoz átmegyünk játszani, tehát ezek így a társaságot igazából így pótolják. De Ákosra nem csak mint apára, hanem kosárlabdázóra is kíváncsiak vagyunk. Kosaras körökben sokan gondolják úgy, hogy a nemzetközi szereplés hatása, a sok utazás és a rengeteg meccs meglátszik az olaj teljesítményén, ám negatív előjellel. Azaz az elbukott kupadöntő és a középszakasz végén az Albától elszenvedett veresség oka a fizikai fáradtság. Ákosnak erről határozott véleménye van. Ne is mentegessük magunkat ilyesmivel, mert ez nem is vezet jóra később sem, meg alapvetően azért változtattunk a terhelésen is. Tehát az edző azért lereagálta azt, hogy nem nézünk ki annyira jól, esetleg fásultabbnak tűnünk. Pont ugye olyan statisztikai mutatókban maradunk általában alul, ami energia és lelkesedés kérdés, mint például lepattanók. Az egyik legrosszabbul lepattanozó csapat vagyunk eddig a Magyar Ligában, miközben mondjuk egy Partizán Belgrád, aki meg az Euroliga egyik legjobb lepattanozója volt támadó védő térfélen. Velük mondjuk partiba voltunk. Van néhány fájó vereségünk így a Magyar Ligában, és jövőre nézve biztos, hogy el kell rajta gondolkodni, hogy mi vezet oda, hogy mondjuk kicsit fásultabbak vagyunk, vagy nem pörgünk úgy, mondjuk anno egy Adria Liga meccsen. Én szerintem azért tanultunk a hibáinkból. Nagyjából azt mondom, hogy kulturáltan csapatként játszunk, és leszámítva a kupadöntő, azt mondom inkább, hogy a kupadöntő óta
jó irányba halad a csapat. És persze 32 évesen még nem tartja magát idősnek, ezért még jó néhány évig a kosárlabdában gondolkodik. Én abszolút úgy érzem, hogy van még bennem 2-5 év, de lehet, hogy több is, nem tudom, hogy olyan szinten tudjak maradni fizikailag, hogy fel tudjam használni azt a rutint, ami mögöttem van, meg amit még föl magamra kapok ebben az Adria Ligában, hogy még ebben a pár évben ezt kamatoztathassam, és jobban teljesíthessek, egyénileg meg csapatszinten is. Nem csak jövőjével, hanem a bajnoksággal kapcsolatban is bizakodó. Kitűnik nekem az Alba Comp mint ellenfél, és hát az eredmények is ezt mutatják. Úgyhogy mind egyénileg, mind csapatként én azt mondom, hogy erre kell készülnünk, hogy az Alba Compot legyőzzük a döntőben. És akkor vissza a családhoz. Szeretnének még gyereket, hogy bővüljön a kosaras família, de amíg Ákos ezen a szinten kosárlabdázik, még várnak. De néhány év múlva jöhet majd a kis testvér.